Mit gondolsz, kinek, milyen beállítású fiatalnak való az agrárszakpolitikai kutatás? Ez szükséges egy alap, amit akár egy agrárkutatói irányultság, hogyha valakinek van, alapozhat meg. Tehát olyanok, akik például természettudományok iránt nagyon fogékonyak, szeretik a biológiát, a növénytant, az állattant, szeretnek kint lenni a természetbe, túrázni, kertészkedni, esetleg már családilag onnan jönnek, és kifejezetten egyre inkább érdeklődnek a fenntarthatóbb mezőgazdasági formák iránt. Úgyhogy ez az alap, amit én tudok javasolni. Viszont ha valaki már agrárszakpolitikai kutatás felé húz, akkor a természettudományokkal igazából ki kell, hogy egészüljön más tudományterületekkel, például társadalomtudományokkal vagy egy bölcsészettel. Lényegében az agrárszakpolitikai kutató a két tudományterületnek a keresztmetszetében helyezkedik el. Tudni kell, hagyományosan egyébként egy kutató sokszor elzártan kutatgat kis laborjaikban, vagy mondom telepen, de nálunk, a mi szakmánkban nagyon fontos, hogy tudjon kapcsolatokat kialakítani szinte az összes szereplővel, ágazati szereplővel. Milyen végzettség kell ahhoz, hogy valaki a kutatásban, az agrárkutatásban részt vehessen? A legelső és legalapabb valamilyen természettudományhoz kapcsolódó végzettség, a legkézenfekvőbb a mezőgazdasági mérnöki, agrármérnöki alapszak, egyébként lehet környezetmérnök is. Javaslom ezt társítani valamilyen társadalomtudományos területtel, bölcsészettel, de akár politika tudományi terület is lehet, vagy humánökológia. Ezen kívül létezik még egy olyan mesterszak, hogy környezetpolitika és környezettudomány. Én ezt javaslom még elvégezni, egyébként ez jelenleg angol nyelven érhető el. Hogyha valaki nagyon specializálódni szeretné, akkor mesterszakra az ökológiai mezőgazdasági mérnökit tudom ajánlani. Mivel nagyon nemzetközi ez a szakma, hiszen mindent egyébként az Európai Unió keretében értelmezünk, ezért az angol nyelvű képzéseket nagyon erősen ajánlom. Hogyha valaki eldönti, hogy ebben szeretne dolgozni, akkor minimum hány évet kell ahhoz tanulnia, hogy legalább gyakornokként elkezdhesse a szakmát? 5 évet mondanék, ez ugye a hagyományos 3 éves alapképzés plusz 2 éves mesterképzés, és akkor utána már egyébként gyakornokként kezdhet nálunk, tehát frissen kikerülve is kezdhet nálunk asszisztensként. Akár gyakornokként, vagy később asszisztensként. Egy pályakezdő fiatal számára milyen lehetőségek nyitottak? Amit fontos tudni a szakmáról, az az, hogy ez nem terepi kutatás, tehát hogy ez egy fontos dolog, alapvetően íróasztal melletti kutatást jelenti, úgynevezett desk research. Kérdőívezünk, interjúztatunk, műhelymunkákat csinálunk, vagy fókuszcsoportokat csinálunk, illetve egyéb módszertanokat alkalmazunk, de alapvetően nem vagyunk kint, feltétlenül a terepen. Aki szeretne inkább közel kerülni a döntéshozókhoz, akkor egy agrárszakpolitikus vagy egy agrárszakpolitikai kutató hazai vagy nemzetközi közigazgatási intézményekben vagy egyéb nemzetközi szervezetekben el tud helyezkedni. Ha viszont elég erősen ugye a kutatási irányba szeretne menni, akkor egyértelműen hazai vagy nemzetközi releváns kutatóintézeteket javaslok.